You understand English? Raise your hand. Wow, that's great. Excellent. Nagyszerű, hogy olyan sokan értenek angolul. My name is Ashirvad, and I'm from Brazil. Ashirvadnak hívnak, és Brazíliából érkeztem. Has anyone been to Brazil? Volt valaki Brazíliában? Oh, excellent. Oh, you too. Very good. This is rare. When I say anyone going to Brazil, people say, no. Ez ritka, hogy valaki járt már Brazíliában, amikor kérdezem, akkor nem szoktak jelentkezni. But if you have a chance to go to Brazil, I think you should. It's a very nice place. De ha lehetőségetek van elmenni Brazíliában, akkor szerintem el kell menjetek, mert ez egy nagyon jó hely. But I'm here because I was invited by my friends from the Sri Chinmoy Center in Budapest. De minden esetre azért érkeztem, mert a barátaim a Sri Chinmoy Centerből elhívtak. And I'm here to talk a little bit about meditation. És azért vagyok itt, hogy egy kicsit a meditációról beszéljek nektek. But maybe some of you already know how to meditate. If you know, please raise your hand. De talán páran már tudjátok, hogy is kell meditálni. Aki meditál, az emelje fel a kezét. Okay, good. A lot of people. But maybe some things will be new. Maybe some things you haven't heard before. De így is talán lesznek számotokra is új dolgok, amiről még nem hallottatok. But actually this is not just about meditation, it's something that goes beyond meditation. De nem csak a meditációról lesz szó, hanem olyasmi dolgokról is, ami már meditáción túl van. So we're going to talk also about the spiritual life. What is to bring spirituality into our day-to-day life? A spirituális életről is fogok beszélni, hogy mit jelent az, hogy a spiritualitást behozzuk a mindennapi életünkbe. And this is a big difference. If you just know how to meditate, it's good, but once you bring meditation into your life, it's even better. És ez egy nagyon nagy különbség, mert ha tudtok meditálni, az nagyon jó dolog, de az egy következő szint, hogyha a meditációt a mindennapi életetekbe behozzátok. So this is something we call the spiritual lifestyle. Tehát ez az a dolog, amit spirituális életmódnak nevezünk. And this is something very powerful. És ez egy nagyon erőteljes dolog. And this is something that can change your life, can bring happiness, can bring wisdom, lots of good things. Egy olyan dolog, ami megváltoztathatja az életeteket. Ez boldogságot hozhat nektek, bölcsességet és egy csomó jó dolgot. So this is a nice journey, but it cannot be done in just one night. So we have 4 nights. Tehát ez egy egész életutazás, és nem is tudjuk egy estén bejárni, ezért 4 ilyen esti alkalom lesz. So if you like tonight, please make sure to come the next 3 evenings. So it will be tomorrow, Thursday and Friday is the last one. Tehát ha tetszik, amit ma itt hallotok, akkor kérlek benneteket, hogy jöjjetek el a következő 3 alkalomra is, holnap, csütörtökön és pénteken. Every night's going to be different. Minden este más téma lesz. And we're going to try also different styles of meditation. És különböző típusú meditációkat fogunk kipróbálni. So let's begin from the very, very basic style of meditation. Kezdjük akkor egy nagyon egyszerű alap meditációs fajtával. So once you try to meditate, what do you look for? What is the goal? Hát ha elkezdesz meditálni, mit keresel, mi a célod? Most of the times we want to find peace. Legtöbbször békét szeretnénk találni. We feel our mind is a bit too worried about something, or our life is too restless, so we want to find peace. Úgy érezzük, hogy az elménk túlzottan aggódik valamin, vagy nagyon zaklatott az életünk, és szeretnénk békét lelni. And if you do a good meditation, you will get peace. És ha jól meditálsz, akkor békét fogsz kapni. But you also get much more than that. De ennél sokkal többet is kapsz. So the first thing we're going to learn is how to create peace with meditation.
meditation. Tehát az első dolog, amit tanulni fogunk, hogy teremthetünk békét a meditációval. And for that we need to learn two secrets. Ehhez két titkot kell megtanulnunk. The first secret, which is important for every kind of meditation, is how to sit down. Az első titok, amit mindenféle meditációhoz meg kell tanulni, hogy üljünk le. And you may say, this is very stupid, I know how to sit down. És mondhatjátok, hogy hát ez elég ostoba dolog, de mindenki tud ülni. Everyone is sitting down now. Mindenki ül. But if I look in the room, I can tell no one is sitting in the right position. De ha körülnézek itt a teremben, akkor megmondhatom, hogy senki sem ül megfelelő testhelyzetben. And I will demonstrate. Be is mutatom. Most of the times I do that too. So I'm also stupid sometimes because I want to meditate but I'm not sitting correctly. Hát én is gyakran elkövetem ezt a hibát, mert meditálni szeretnék, de nem megfelelően ülök. And if you sit like this, it's very comfortable. És ha így ülsz, az nagyon kényelmes. But the problem with meditation, you cannot get too comfortable. De a meditációval az a helyzet, hogy nem jó, hogyha túl kényelmes vagy. If you get too comfortable, what happens? Mi történik, hogyha túl kényelmesen ülsz? First, usually we are stressed, so if you feel comfortable, it's good for maybe 2 minutes. Ugye általában eléggé feszültek vagyunk, úgyhogy ha kényelmesek vagyunk, az jó lehet 2 percig. And if you, I can relax now, this feels good. És akkor úgy érzed, na, akkor most már lazíthatok, olyan jó érzés. But then you get too relaxed. De akkor túlságosan is elazulunk. And then your head will get very heavy. És akkor egyre jobban elnehezülünk. And then it makes a nice sound. And then you wake up and say, wow, that was good meditation. Igen, tehát amikor elég nehéz a fejünk, akkor le is esik, elkezdünk korkolni felébredünk, milyen jót meditáltam. And unfortunately that happens a lot. És sajnos elég gyakran előfordul. So a lot of people, they try to meditate, but they end up asleep. Tehát elég sok ember próbál meditálni, de végül is elalszik. And if this happens to you, you can maybe solve that by learning how to sit properly. És ha ez veletek is előfordult, akkor lehet, hogy meg tudjátok azzal oldani, hogyha megfelelően ültök. And why is it so important to sit correctly? És miért is olyan fontos, hogy megfelelően üljünk? Because once we're meditating, a lot of things are happening. Azért, mert ha egyszer meditálunk, akkor rengeteg dolog történik. There are things that happen in the spiritual world. Vannak dolgok, amik a spirituális világban történnek. There are things that happen into the mental world. És vannak olyanok, amik a mentális világban. There are things that happen in the emotional world. Történnek dolgok az érzelmi világban is. And finally, some things are taking place in the physical world. És vannak olyan dolgok is, amelyek a fizikai világban történnek. So all those planes have to work correctly, so you have a good meditation. Tehát ezeknek a síkoknak mind megfelelően kell működni ahhoz, hogy jól tudjunk meditálni. So the easiest thing is to start with the physical plane, because this is the easiest to control. Tehát az első dolog, hogy kezdjük a fizikai szinten, mert ezt a legkönnyebb irányítani. And once you place your posture, you find the right posture, you already have some kind of result. Hogyha megtalálod a megfelelő testtartást, avval már bizonyos eredményeket elérsz. And the best position is when both feet are on the floor. If you're sitting on a chair like this, tehát ha szépen ülsz, akkor a legjobb testhelyzet az, ha mind a két talpad a talajon van. And your spine is straight. És a gerinced egyenes. So if you have a chair like this, unfortunately this is not very good because this chair doesn't help you to keep your spine straight. Ha ilyen széken van, az nem annyira kedvező, mert ez a szék nem segít, hogy egyenesen tartsd a gerincedet. If you try to recline, you go back, so you try to then do this, and then you fall asleep.
Hogyha megpróbálsz hátradőlni, akkor túlzottan is hátradőlsz, kinyújtod a lábadat, és már alszol is. So when you have a chair like that, you have to be careful to not recline. You keep a little gap between your back and the backrest. Tehát, hogyha a széked ilyen, akkor figyelni kell arra, hogy ne dőlj el a támlának, hanem egy kicsit előrébb üljél, és ne dőlj hátra. And then you keep your spine straight, like this. Tehát ilyen módon egyenesen tartod a gerincedet. And then you can even imagine someone is pulling the top of your head, so your spine stretches a little bit. És azt is elképzelheted, hogy valaki a fejed tetejét húzza fölfelé, és ettől a gerinced is megnyúlik. And when you're meditating, usually there's a kind of spiritual energy that flows inside our spine. Amikor meditálunk, akkor egyfajta spirituális energia áramlik a gerincünkben. So this energy starts from the lower chakras and rises up to the heart chakra. Ez az energia az alsóbb csakrákból indul, és felemelkedik a szívcsakrába. And then it can go to the third eye chakra. És onnan följuthat a harmadik szembe. Or even the crown chakra. Vagy akár a fejtető csakrába is. So this energy usually rises up, and the more this energy rises up, the more you feel during your meditation. És minél inkább felemelkedik ez az energia, annál többet érzel a meditációban. And it flows inside the spine. The energy channels are all inside your spine. És ez mind a gerincedben áramlik, ezek az energiacsatornák mind a gerincedben vannak. So whenever your spine is not straight, this will become harder. You have a harder time to meditate. Tehát ha a gerinced nem egyenes, akkor minden nehezebben működik, és nehezebben fogsz tudni meditálni. And then after a little while, you tend to fall asleep. So és kisvártatva valószínűleg el is alszol. So if you feel tired when you're meditating, just look at your position, your spine, and most often your spine is not in the right position. Tehát, hogyha fáradtnak érzed magad meditáció közben, akkor figyelj csak meg a testtartásodat, és valószínűleg azt fogod tapasztalni, hogy a gerinced nem egyenes. So this is the first thing always for every meditation technique. Make sure you're sitting straight. If you're sitting in a chair like that, make sure you're not using the backrest. Tehát ez az első lépés, bármiféle meditációs technikát használsz is, hogy figyeljél rá, hogy egyenesen ülsz, és ha ilyen a széked, akkor hogy semmiképp ne dőlj el háttámlának. But at home you can do something even better. De otthon még ennél jobbat is tehetsz. You can sit on the floor. Ülhetsz a földre. If you try to sit on the floor and meditate sitting on the floor, you have a very nice experience. Hogyha leülsz a földre és úgy meditálsz, akkor nagyon jó tapasztalataid lesznek. Sometimes you need some special cushions that are hard to be able to sit properly. Lehet, hogy szükséged lesz ilyen speciális párnára, ami kellően kemény ahhoz, hogy jól tudjál ülni. If you don't have those cushions, just get a thick blanket that is hard and fold it over, and then you sit over the blanket. Ha nincsen ilyen párnád, akkor vegyél egy vastagabb pokrócot, és hajtogasd össze, és úgy üljél rá. Why is better to sit on the floor? Miért jobb a földön ülni? Because naturally your spine will be more aligned, and it will be easier to keep your spine in the right place. Ez azért jó, mert a földön ülve természetes módon sokkal jobban egyenesbe rendeződik a gerinced, és így jobban tudsz majd meditálni. And you know, everything I'm talking about, everything I learned from meditation came from my teacher, who's Sri Chinmoy, is this gentleman here in the picture. Tehát minden, amit én a meditációról tudok, az a meditációs tanítómtól, Sri Chinmoytól származik, aki itt ezen a képen látható. And Sri Chinmoy lived in New York, and we have a very beautiful place. We go there to meditate a few times a year. Ő New Yorkban élt, és ott van egy nagyon szép ilyen meditációs helyünk, ahova egy évben többször is el szoktunk látogatni. And we call that place the tennis ground, but actually
now it's called aspiration ground. It used to be a tennis court. Ezt mi egymás között általában csak teniszpályának hívjuk, de a rendes neve az törekvéspálya. Valamikor teniszpálya volt, de most már nem is lehet rajta teniszezni. And Sri Chinmoy was always creating new ways for us to learn meditation. And this particular event happened in a very hot day in August. Sri Chinmoy mindig újfajta ötleteket hozott elő, hogy tanítson minket meditálni, és ez az alkalom, amiről beszélni fogok, egy nagyon meleg napon történt. I think there were about 700 people there. Azt hiszem, hogy körülbelül 700 ember lehetett ott jelen. So we have this place that looks like a tennis court, and we have all the bleachers around so people can sit on those bleachers. Tehát van ez a terület, ami olyan, mint egy teniszpálya, és körbe ott vannak a lelátók, ahonnan az emberek látják, hogy mi történik a pályán. And Sri Chinmoy was there in this tennis court, and he says, I will try something new right now, and it's an experiment. Tehát Sri Chinmoy ott ült a pályán, és azt mondta, hogy most megpróbálok valami újat, ez egyfajta kísérlet lesz. We're gonna meditate together in silence. Csendben fogunk együtt meditálni. And you can either sit where you're sitting now, or if you want, you can come and sit here on the ground. És ülhettek ott, ahol most ültök, vagy ha akartok, akkor lejöhettek és leülhettek a földre. And because it was such a hot day and sitting on the ground there was really hot, I felt, oh, this is going to be uncomfortable. Maybe I will just stay here where I am. És hát ha az ember le akart ülni a földre a pályán, ott aztán még melegebb volt, mert oda tűzött a nap, és én éreztem, hogy hát ez nagyon kényelmetlen lesz, talán jobb lesz, ha itt maradok, ahol vagyok. I also had these nice clothes, like this white. I said, ooh, they're gonna get dirty there. Aztán ez szép fehér ruha volt rajtam, úgy mondom, hát ez ott koszos lesz a porban. But then I saw some of my friends going down and said, well, why not? This is something different, let me try that. De aztán láttam, hogy némelyik barátom azt mondja, hogy miért nem, ez valami más új dolog, próbáljuk ki. So from the 700 people, I think there were maybe only 50 people that went down to the ground. Úgyhogy aztán a 700 emberből csak úgy körülbelül 50 ment leülni a földre. And it was not comfortable, it was very hot, it was, you know, the sun and oh my God. But that went away. After 3-4 minutes, it became very, very peaceful, very quiet. Úgyhogy hát tényleg nagyon kényelmetlen volt, a nap is nagyon melegen tűzött, de ez csak körülbelül 2-3 percig számított, utána ez a kényelmetlenség eltűnt, és nagyon békés és csendes lett minden. And then the sun didn't bother me anymore, the heat. I was just enjoying this really beautiful, powerful meditation. És akkor már nem zavart a napsütés sem, és ezt a nagyon gyönyörű, békés és erőteljes meditációt élveztem. And then maybe after 15 minutes, 20 minutes, Sri Chinmoy chanted Om, and that was the end of the meditation. Aztán 15-20 perc múlva Sri Chinmoy elénekelte az Ómot, és ez volt a meditáció vége. And then I looked around, all my friends, they had this beautiful smile, and I realized, ooh, they also had a good meditation. Everyone here had a good meditation. És ahogy körülnéztem, láttam, hogy a barátaimnak az arcán mindegyiken ez a gyönyörű mosoly van, és rájöttem, hogy nekik is ugyanilyen csodálatos meditációjuk volt. And then Sri Chinmoy said, I can see the difference now. És akkor Sri Chinmoy azt mondta, hogy látom a különbséget. Those who were here sitting on the ground, they had a much higher meditation than those who were sitting on the bleachers. Azok, akik itt ülnek a földön, azoknak sokkal magasabb meditációja volt, mint akik a lelátón ülnek. And then he said, this is why I asked you to come and sit on the ground. Ezért kértem meg, hogy gyertek le és üljetek le a földre. When you sit on the ground, your devotion comes to the fore. Devotion is the feeling of
diving inside yourself. Amikor a földön ültök, akkor előtérbe kerül az odaadásotok. Az odaadás az a tulajdonság, amivel magatokba tudtok merülni. And this feeling is what leads you inside yourself. This is the best feeling for going into meditation, devotion. Ez az a tulajdonság, ami segít nektek, hogy befelé merüljetek, hogy mélyen tudjatok meditálni, az odaadás. So this little story I just wanted to tell because it does make a difference if you have the chance to meditate sitting on the ground at home. Please try that. Csak azért akartam elmondani ezt a kis történetet, mert igazán nagy különbséget tesz, hogyha földön ülve tudtok meditálni, úgyhogy ha erre lehetőségetek van otthon, akkor próbáljátok ki. But unfortunately here we cannot do that. The floor is not very good for that. We don't have the cushions, so we will meditate on the chair. De hát itt sajnos nem tudjuk megcsinálni, mert ez a padló ez nem annyira alkalmas rá, és nincsenek párnáink, úgyhogy most a széken fogunk meditálni. And now comes the second secret. És most jön a második titok. And this is to do with how to breathe in and out. Ez pedig arról szól, hogy lélegezzünk be és ki. Which is something we are always doing anyway. Amit egyébként is mindenképp csinálunk. But are we doing it correctly? De most helyesen fogjuk csinálni. Well, probably not. De lehet, hogy nem. Usually when we breathe in and out, we do it in a very shallow way. We don't breathe deeply enough. Általában, amikor lélegzünk, akkor nagyon felszínesen tesszük, nem lélegzünk igazán mélyen. And the more stressed you are, the more shallow your breath becomes. És minél feszültebbek vagyunk, annál felszínesebbé válik a lélegzetünk. So most of the air in the lungs is not renovated properly. Tehát a tüdőnkben levő levegőnek a nagy része nem cserélődik ki. And this is not a big problem because at some point, you go on with your life. You don't care about that. You don't pay attention to that. Ez általában nem különösebb probléma, mert az életed folyik tovább, nem is igazán figyelsz fel erre. But if you try to meditate, this becomes very, very important, how to breathe in and out correctly. De hogyha meditálni akarsz, akkor nagyon fontossá válik, hogy hogyan kell helyesen be- és kilélegezni. So now we're going to learn a trick how to bring your breath to the right state, so you can go deep inside yourself with meditation. Tehát most meg fogjuk tanulni azt a trükköt, hogy hogyan folytassuk a lélegzést úgy, hogy ez egy ilyen mély meditációs szintre tudjon vinni minket. For this we're going to use our imagination. This is something called visualization. We're going to visualize something. Ez a gyakorlat, a képzeletünket fogjuk használni, ezt vizualizációs gyakorlatnak nevezzük. In India they do this exercise. They grab a little string, maybe this long. Indiában ehhez a gyakorlathoz fognak egy darab ilyen fonalat, körülbelül ekkorát. And a little bit of beeswax, and you glue that string from the tip of your nose, so the string is hanging from the tip of your nose. És egy kis méhviasszal ezt a szálat odaragasztják az orruk hegyére, onnan lóg lefelé. That looks funny, I know. Ezt tudom, hogy ez viccesen néz ki. But you have to visualize that. That's the exercise. De ezt kell elképzelnetek, ez lett most a gyakorlat. So with the eyes closed, you're going to visualize a little bit of string hanging from the tip of your nose. Tehát csukott szemmel elképzelitek, hogy egy darab fonal lóg az orrotok hegyéről. And then what happens? És mi történik ezután? When you breathe in, you visualize the movement of the string. It means it gets closer to your body. Ahogy belélegzel, elképzeled ennek a szálnak a mozgását, hogy ez közelebb kerül az arcodhoz. And when you breathe out, the string moves away from your body. És amikor kilélegzel, akkor eltávolodik tőled.
So with the eyes closed, you visualize how the string is moving as you breathe in and out. Tehát bemújt szemmel elképzeled, hogy ez a szál hogy mozog ki és be, ahogy lélegzel. So in India they use the string because even when you close your eyes, you can still feel the movement of the string. Indiában azért használják ezt a fonalat, mert még ha nem ugyan a szemedet, akkor is érzed a fonalnak a mozgását. So the exercise, we use that visualization and I will guide you to the exercise. Tehát ezt a gyakorlatot fogjuk használni a vizualizációhoz, és én majd vezetlek benneteket a gyakorlat során. Great, so let's do this now. Let's begin by sitting straight. Kezdjük azzal, hogy egyenesen ülünk. And now you can close your eyes. Just make sure your spine is straight. Lehunhatjátok a szemeteket, de figyeljetek rá, hogy a gerincetek egyenes maradjon. And now visualize a string hanging from the tip of your nose. És most képzeld el a fonalat, ahogy lóg az orrod hegyéről. And visualize how it moves away from your body when you breathe out. És képzeld el, hogy eltávolodik az arcodtól, amikor kilégzel. And as you breathe in, you see how it moves closer to your body. És ahogy belégzel, közeledik az arcodhoz. Now try to make your breath a little deeper, a little softer. Most próbáld a lélegzetedet egy kicsit mélyebbé tenni, és egy kicsit lágyabbá. And notice how the string is moving a little bit less than before. És figyeld meg, ahogy a szál egy kicsit kevésbé mozog, mint eddig. Try to make every breath a little deeper, a little softer than the previous breath. Próbálj meg minden lélegzetvételt egy kicsit mélyebbé, és egy kicsit lágyabbá tenni, mint az előzőt. Now you try to make your breath so gentle, so peaceful that the string does not move anymore. És most próbáld meg a lélegzetedet annyira lágyá és békéssé tenni, hogy a szál többet nem mozduljon meg. Just keep all your attention, all your concentration on the string, visualizing the movement of the string. A teljes figyelmedet, a teljes koncentrációdat fordítsd csak és kizárólag erre a fonalra. Próbáld meg elképzelni a fonal mozgását. Keep your breath as slow, as soft, as silent as possible.
Figyelj rá, hogy a lélegzeted olyan lassú, olyan lágy, és olyan békés legyen, amennyire csak lehet. Okay, now you can open your eyes. Most nyissátok ki a szemeteket. And probably you feel something has changed once you do this exercise. Valószínűleg úgy érzitek, hogy így a gyakorlat elvégzése után valami megváltozott. You probably feel a little bit more relaxed. Talán kicsit ellazultabbnak érzitek magatokat. A little more peaceful. Kicsit békésebbnek. So this is not a meditation, but this is something we use to prepare ourselves for meditation. Ez nem valódi meditáció, ez egy olyan gyakorlat, amit ahhoz használjuk, hogy felkészítsük magunkat a meditációra. So with this kind of exercise, it's just making yourself ready and open to enter deep within. This is the preparation. Tehát az ilyenfajta gyakorlatokkal arra készítitek fel magatokat, hogy mélyen magatokba tudjatok merülni. Tehát ez egyfajta felkészülés. And this preparation is very, very important, because if you do it, it's much easier to meditate. Ezek a felkészítő gyakorlatok, ezek nagyon fontosak, mert ha elvégzed, akkor sokkal könnyebb lesz meditálni. If you just try to dive into meditation from a long day of work, or when you wake up in the morning, you're tired, it's not very easy. Hogyha rögtön fejest akartok ugrani a meditációba, egy hosszú munkanap után, vagy amikor reggel fölébredtek és még fáradtak vagytok, akkor ez nem igazán könnyű. So you need to warm up. This is like a warm up. Tehát egyfajta bemelegítésre van szükségetek, mert ez olyan, mint egy bemelegítés. Just like the Olympic athletes, they warm up before their race. We do the same. Ahogy az olimpiaibanok is bemelegítenek a verseny előtt, mi is ezt tesszük. So once you warm up, then you can do the exercise. And there are many different meditation exercises. Tehát, hogyha már bemelegítettél, akkor csinálhatod a meditációs gyakorlatot. És nagyon sok különböző ilyen meditációs gyakorlat van. And we are going to learn quite a few different exercises over those 4 days. És ugye 4 nap során jó pár különböző meditációs gyakorlatot ki fogunk próbálni. It doesn't matter which one you choose, but you have to practice them to learn which one works. Teljesen mindegy, hogy melyiket választjátok, de gyakorolnatok kell őket ahhoz, hogy megtudjátok, hogy nektek melyik működik. And each person has a different style that will work better. És mindenki számára más stílus működik jobban. So you have to find which style works for you. Tehát nektek kell kitalálni, hogy számotokra melyik gyakorlat válik be. But I'd like to start with the first one tonight, which is a style of meditation that uses focusing. Én most egy olyan gyakorlattal szeretném ma kezdeni, ami a fókuszálást használja. This is a meditation that you do with your eyes open. You don't close your eyes. Ezt a meditációt, ezt nyitott szemmel végezzük, nem mondjuk le a szemünket. And Sri Chinmoy really liked this style. Sri Chinmoy nagyon szerette ezt a meditációs stílust. Of course, you can try to meditate with the eyes closed, but it's much harder. Persze megpróbálhattok lehunyt szemmel is meditálni, de sokkal nehezebb. And unfortunately, a lot of people learn how to meditate in this way with the eyes closed. Sajnos nagyon sok ember azt tanulta meg, hogy hogyan meditáljon lehunyt szemmel. And because it's so difficult, after a while, you feel, oh, I cannot do this. You give up. És mivel ez így nagyon nehéz, egy idő után általában úgy érzed, hogy wow, ezt én nem tudom csinálni, és akkor feladod. So why is it better to meditate with the eyes open?
Miért jobb nyitott szemmel meditálni? Because you are more aware. You know what's happening outside, you know what's happening inside. Mert így tudatos vagy arról, hogy mi történik kívül és mi történik belül. And it's very easy to notice once you go into meditation in this way. És ezt nagyon könnyen megérted, hogy ez így van, hogyha sikerül meditálnod ilyen módon. When you close your eyes, usually something happens. Ha lehúnyod a szemedet, általában történik valami. For maybe 5 minutes, you have a very nice, relaxed feeling. Mondjuk 5 percig egy nagyon kellemes, ellazult érzésed van. But then the same problem happens like I demonstrated in the beginning. De utána ugyanaz a probléma lép föl, mint amit itt az elején bemutattam. You relax too much. Túlságosan is ellazulsz. And then you go to Mars, to Jupiter. És akkor elmész a Marsra, meg a Jupiterre. And then you come back and say, wow, that was nice meditation. És visszajössz, és mondod, hú, de jól meditáltam. That was not meditation. De ez nem igazán meditáció volt. So, you know, when you're very, very advanced, you can meditate with eyes closed, you can meditate lying down, you can do all those things. Ha már nagyon fejlett haladó vagy a spiritualitás terén, akkor meditálsz lehúnyt szemmel, vagy akár fekve is. But it takes many, many years to be able to do that properly. De ehhez nagyon-nagyon sok évet kell gyakorolni, hogy ezt jól tud csinálni. So it's easy to start with something that gives you some good results and it doesn't take a lot of energy, a lot of effort. Tehát legjobb olyan dologgal kezdeni, ami jó eredményeket hoz, és nem igényel túl nagy erőbefektetést, túl sok energiát. And this exercise will give you that. És ez a gyakorlat, ezt fogja nyújtani nektek. So for this exercise, you will use something very small. Ehhez a gyakorlathoz valami nagyon pici dolgot használtok. And that small object is your concentration object. Ez az apró tárgy, ez lesz a koncentrációtoknak a tárgya. Which means you will look at that small object. Ami azt jelenti, hogy erre a pici tárgyra fogtok nézni. And once you're looking at the object, you try not to have any thoughts inside your mind. És miközben erre a tárgyra néztek, megpróbáltok, hogy az elmétekben egyáltalán ne legyen semmilyen gondolat. So this is the object we're going to use. Ez az a tárgy, amit használni fogunk. Is a candle flame. A gyertyalángja. And this is a very good object for 2 reasons. Ez egy nagyon jó tárgy, 2 okból is. It's very small at the tip of the flame. A hegyénél nagyon kicsi. And it has light. És fénye van. So with this kind of object, even if you turn off the lights, you still can see the flame, the light is still there. Tehát az ilyen tárgynál akkor is látod, hogyha a lámpát leoltod, mert a fény maga ott van. So this is something also most people have at home, so it's an easy object to find. Ráadásul ez egy olyan tárgy, ami általában van otthon mindenkinek, tehát nem nehéz találni egyet. So this will be the homework. You have to meditate with the candle flame at home. Like we do now, you have to do that at home too. Tehát ez lesz a házi feladat, hogy otthon a gyertyalángra meditáljatok, úgy, ahogy itt is csináljuk. So once you're looking at the candle flame, what will happen? Tehát ha gyertyalángra néztek, mi fog történni? The mind will not stop. Ettől még az elméd nem áll meg. It would be very nice if you could just tell your mind, stop now, don't think about anything. Nagyon jó, hogyha azt tudod mondani az elmédnek, hogy most állj meg, ne gondolj semmire. But we all know this is not that easy. De tudjuk, hogy ez nem működik ilyen könnyen. So meditation takes place once you can stop your mind. A meditáció tehát akkor fog megtörténni, hogyha meg tudod állítani az elmédet. The moment you can silence your mind, then you start to listen to the heart, to the soul. Amint az elmédet el tudod csendesíteni,
akkor elkezdesz a szívedre és a lelkedre hallgatni. And once you have this experience of listening to the inner self, is a very powerful experience. És hogyha egyszer megéled ezt a tapasztalatot, hogy a belső lényedre hallgatsz, az egy nagyon erős tapasztalat lesz. This is what we call the inner voice, the voice of your soul, the highest self that we all have. Ez az, amit belső hangnak nevezünk, a lélek hangja, a legmagasabb részed, a legmagasabb önvalód. It's always there, but the mind is too loud. We cannot listen to that voice. Mindig itt van, csak éppen az elménk túl hangosan beszél, és ezért nem tudunk a lelkünk hangjára hallgatni. So if you learn how to control your mind, to silence your mind, immediately you find this inner reality that's always there. Tehát ha megtanulod elcsendesíteni az elmédet, és a belső lényedre figyelni, akkor meghallod, mert mindig ott van. So how do we use this kind of flame to silence the mind? Tehát hogy tudjuk ezt a gyertyalángot arra használni, hogy elcsendesítsük az elmét? We can imagine that every thought inside our mind is like a physical object. Elképzelhetjük, hogy az elménkben minden egyes gondolat olyan, mint egy fizikai tárgy. And imagine that you can grab that thought and you can throw it away from your mind. És képzeld el, hogy ezt a gondolatot el tudod kapni, és ki tudod dohajítani az elmédből. So the moment the thought comes to your mind, you grab that thought and you throw it inside the flame. You burn the thought. Tehát abban a pillanatban, hogy az elmédbe érkezik egy gondolat, azt megragadod és beledobod a lángba és elégeted. So this will sound strange, but it does work. The moment the thought goes away, it's gone. It's not coming back. Ez talán furcsán hangzik, de működik. Amint beledobtad a gondolatot a lángba, és elég nem fog visszajönni. And then you have a moment of silence. És akkor van egy pillanat csend. But unfortunately, there's a long line waiting, so the next stop you jump in. De sajnos sok a sorba álló gondolat, úgyhogy a következő rádugrik. And then you do the same thing. És akkor megint ugyanazt teszed. You throw the next thought into the flame. A következő gondolatot is beledobod a lángba. And this is how the exercise works. Tehát így működik ez a gyakorlat. Even if you have to throw away 100 thoughts, you get some small moments of silence. Még ha 100 gondolatot is kell eldobnod, akkor is vannak apró kis pillanatnyi csendek. And even those few seconds of silence, they will bring you some new feeling of peace, of death. You feel something. És még ez a pár pillanatnyi csend is egy új érzést ad neked, a mélységnek az érzését. Another way you can throw away the thoughts is to imagine that the thoughts are like clouds going through the sky. Egy másik módja annak, hogy a gondolatoktól megszabadulj, hogy elképzelheted, hogy a gondolatok felhők, amik keresztül lebegnek az égen. So imagine that behind the flame around you is just like a big blue sky. Tehát képzeljétek el, hogy a láng mögött és körülöttetek egy hatalmas kék égbolt van. And the thoughts are just like clouds. They go away and they leave no trace. They just disappear like the clouds. És a gondolatok, mint a felhők keresztül lebegnek ezen az égen, és tovább tűnnek, és nem hagynak nyomot. So you can choose between those two approaches. Whatever works for you, you keep with that approach. Tehát választhattok ebből a két megközelítésből, amelyik nektek jobban működik. The goal is just to let the thoughts go away as quickly as you can, not to let them stay inside your head. A lényeg az, hogy a gondolatokat engedjük távozni az elménkből, amilyen gyorsan csak tudjuk, hogy ne maradjon ott a fejünkben. So we're going to do this exercise for about 7 minutes. Ezt a gyakorlatot körülbelül 7 percig fogjuk végezni.
And we're going to do the preparation like we did before. Elvégezzük az előkészületet, mint ahogy az előbb is végeztük. And then we will start and end with something that we call a mantra. És a gyakorlatot elkezdeni és befejezni egy olyan dologgal fogjuk, amit mantrának nevezünk. And mantras are words or sounds, they carry a certain energy. They are very powerful. A mantrák olyan szavak vagy mondatok, amik egyfajta energiát hordoznak. And we're going to use the mantra Om. Om is the oldest of all the mantras. Az Om mantrát fogjuk használni, az Om a legrégebbi mantra. And we can feel that sound resonating inside us. It's a very powerful way to also lead you into spirituality. És hallani, érezni fogjuk, hogy ez a hang rezonál bennünk, és ez szintén egy nagyon erőteljes dolog, ami a meditációba vezet minket. So 3 times Om in the beginning, and then we end also with 3 times Om. Tehát 3 Om az elején és a végén is ugyanígy. So let's begin by sitting straight. Hát üljünk le egyenesen. Can everyone see the flame in the back? Mindenki látja a lángot hátulról is? Yes? Okay, good. So let's prepare. This time we're going to close our eyes. We're going to do the visualization with the little string hanging from the tip of our nose. Tehát üljünk egyenesen, és megint elvégezzük a vizualizációt a kis szállal, ami lóg az orrunkról. So now just close your eyes and visualize the string moving as you breathe in and out. Tehát hunyd le a szemed, és képzeld el a szállat, ahogy lóg az orrod hegyéről, és ahogy ki és belélegzel, a szál is ki és bemozog. Try to make your breath so gentle that the string does not move. Próbáld meg a lélegzetedet annyira lelassítani, hogy a szál egyáltalán nem mozduljon meg. Just breathe in and out as peacefully, as silently as you can. Lélegezzél be és ki, olyan lágyan és békésen, ahogy csak tudsz. Now we can open your eyes and we will begin the exercise by chanting Om 3 times. Most nyisd ki a szemedet, és elkezdjük a gyakorlatot az Om 3-szori ismétlésével. Now look at the very top of the candle flame. Nothing else exists beyond the candle flame. Most nézzetek a gyertyaláng legcsúcsára. A gyertyalángon kívül nem létezik semmi. As you look at this little tiny point, try to have your mind completely silent. Ahogy erre az apró pici pontra néztek, próbáljátok teljesen elcsendesíteni az elméteket.
If any thought comes to your mind, quickly throw it inside the flame. Ha bármi gondolat jön az elmétekbe, azonnal dobjátok be a gyertyalánkba. Or you can visualize the thought as a cloud passing through the sky. Vagy elképzelhetitek, hogy a gondolat egy felhő, amelyik tovább libeg az égen. It just passes through the sky and goes away without any trace. Keresztül halad az égen, és nem hagy semmilyen nyomot. While looking at the flame, keep your breath very soulful, very gentle, very silent. Ahogy a gyertyalánkot nézed, a lélegzeted legyen nagyon lágy, csendes és lélekteli.
And ascend with 3 times Om. És a 3 ommal zárjuk. Close your eyes just for a few moments. Pár pillanatra lehunyhatjátok a szemeteket. And just try to feel the peace that you have created during the exercise. És próbáljátok érezni azt a békét, amit a gyakorlat alatt létrehoztatok. Okay, very good. Nagyon jó. How was it? Was it easy? Milyen volt? Nehéz volt, könnyű? Did you feel a difference between before and after the exercise? Érzitek a különbséget a gyakorlat előtt és után között? Yes, good. Well, if you haven't had any experience today, don't worry, this is okay. Ma nem volt semmilyen tapasztalatok, akkor ne aggódjatok, ez teljesen normális. It just means you have to practice a little more. Ez csak annyit jelent, hogy kicsit többet kell gyakorolnotok. And this is something you learn by doing. Meditation, you don't learn by reading books. És ez olyan dolog, amit úgy tanultok meg, hogy csináljátok. A meditációt nem lehet megtanulni könyvekből. Of course, reading books can help you. Ha olvastok könyveket, az segíthet persze. To understand what you're doing. Hogy megértsétek, hogy mit és miért csináltok. And to get inspiration. És hogy inspirációt szerezzetek. But the real experience comes by doing. De a valódi tapasztalat az a gyakorlástól lesz. So in the end, the goal of this course is not that you learn meditation. Végső soron ennek a tanfolyamnak a célja nem az, hogy megtanultok meditálni. But the goal is that meditation becomes part of your life. Hanem az, hogy a meditáció az életek részeire váljon. And this is a big difference. És ez egy nagyon nagy különbség. We learn a lot of things in our lives that we don't use. Rengeteg dolgot tanulunk az életünkben, amit aztán nem használunk. But I hope meditation won't be another of those things. De remélem a meditáció nem lesz egy újabb ilyen típusú dolog. This course only makes sense if you can bring this into your life. It becomes part of your life. Ennek a tanfolyamnak csak akkor van értelme, hogyha az életetek részévé tudjátok tenni a meditációt, hogyha be tudjátok építeni a mindennapi életetekbe. If you start your day with a simple exercise like this, something will happen. Hogyha napotokat egy ilyen egyszerű gyakorlattal kezditek, mint amilyen ez is volt, akkor történni fog valami. If you create peace during this exercise, you can feel that peace becomes part of yourself. Hogyha békét hoztok létre egy ilyen gyakorlattal, akkor érezni fogjátok, hogy ez a béke részletekké válik. It's like a little treasure that you keep inside your heart. Ez olyan, mint valami apró kincs, amit a szívetek mélyén őriztek. It becomes part of you. A részletek lesz.
And during the day, that peace will come to the fore. És a nap során ez a béke a felszínre jön. So this is how slowly meditation changes ourselves. We become different people. Így módon változtatja meg lassan a meditáció a személyiségetetek. Tehát más emberré váltok. We become more peaceful. Békésebbek lesztek. But also we become wiser. De bölcsebbek is. We make better decisions. Jobb döntéseket hoztok. We have less doubts. Kevesebb kétségetek lesz. We have more clarity. Nagyobb lesz a tisztaság a gondolataitokban. And we have more purity, which is also very important. És sokkal tisztábbak leszünk, ami nagyon fontos. So this is just the beginning of the journey with a simple exercise you can do at home. Ez ugye egy utazásnak csak a kezdete, egy egyszerű gyakorlat, amit otthon is végezhettek. But over the next days I will talk a lot about different things that will help your journey. De a következő 3 nap során sok mindenről fogok beszélni, ami segíthet az utazásotokban. There are a lot of different things you can do that make your meditation even easier. Van számos különböző dolog, amit megtehettek, ami mindegy picit könnyebbé teheti a meditációtokat. For example, what you do during the day. Például az, hogy mit tesztek napközben. Even things like what you should eat. Olyan dolgok is például, hogy mit jó enni. Or even how to dress. Vagy hogy milyen ruhát érdemes viselni. You notice I'm dressed in white, that has a reason. Láthatjátok, hogy ilyen fehér ruhát viselek, ennek is megvan az oka. And I will talk about that tomorrow. És fogok erről holnap beszélni. So I hope you come back tomorrow. Remélem holnap visszajöztök. We will continue the journey. És akkor folytatjuk ezt az utazást. But there is homework. De van házi feladat. I guess you know what the homework is. Szerintem tudjátok már, mi a házi feladat. So you do this little exercise in the morning. As soon as you wake up, should be the first thing in your day. Tehát ezt a kis gyakorlatot elvégzitek reggel, ez kéne legyen az első dolog, amikor felébredtek. If you don't have a candle at home, I hope everyone does, you can do with something very small. It doesn't have to be a candle. Ha esetleg otthon nincsen gyertyátok, bár remélem mindenkinek van, akkor választhattok valami más nagyon apró tárgyat is. Even if you make a little black dot on the wall, you can use that dot to meditate, the same exercise. Akár az is jó, hogyha a falra rajzoltok egy kicsit pontot, és arra is meditálhatok ugyanezzel a gyakorlattal. Or you can use a flower, for example. You choose a small point in the flower, and you can look at the flower and concentrate. Vagy használhatok például a virágot, választatok a virágon egy apró pontot, egy sziromnak a hegyét, és akkor arra koncentráltok. And then you do it for about 7 to 10 minutes the first day, or if you want, you can go up to 15 minutes, but don't do over 15 minutes. Így első alkalommal végezzétek 7-10 percig körülbelül ezt a gyakorlatot, vagy hogyha szeretnétek, akkor akár 15 percig, de eleinte 15 percnél többet ne csináljátok. If you try to do for too long, you get a big headache. That doesn't help. Ha túl sokáig akarjátok végezni, akkor jól megfájdul a fejetek, és ez nem segít. And if you want to have A+ or a little star, you do twice. És ha csillagosat össze szeretnétek kapni, akkor kétszer is megcsináljátok. I don't know if they give you stars in Brazil. They give you a plus. Did they give stars? They give stars. Stars. Okay, so you get a star if you do twice. Tehát csillagot is kaptok, hogyha kétszer megcsináljátok a gyakorlatot. So the second best time is before you go to bed, the last thing you do in your day. A második legjobb idő a reggel után a lefekvés előtti, amikor mentek aludni. So when you're getting ready to go to bed, you just sit and do another short meditation that really helps you also to sleep better. Tehát ha felkészültél a lefekvésre, akkor pár percre leülsz még meditálni, és az abban is segít, hogy jobban aludjál. And when you wake up the next morning, you have much more energy, you feel more rested.
és akkor másnap reggel felébredsz, akkor több energiád lesz, jobban kipihented magad. And then you can have a better meditation, so it's like a cycle. És akkor jobban tudsz meditálni reggel, tehát ez egy visszatérő kör. But if you just want to do once a day, the morning meditation is very important because it creates something that you keep inside the rest of the day. The peace you create will continue. De hogyha csak egyszer akarod naponta csinálni, akkor a reggeli meditáció sokkal fontosabb, mert egy indítást ad a napnak, amit meditációval létrehozol, azt egész nap magaddal tudod vinni. So this is it for tonight. I would like to know if you have any questions. Úgyhogy mai napra ennyi lenne. Ha van valami kérdésedek, akkor szeretném azt most hallani. Wow, no questions. This is very good. Semmi kérdés nem maradt egyszerű. So I'll be here for another 15 minutes. If you have any questions, you can of course come forward. Otherwise, you are free to go home. Tehát ha valakinek van még valami kérdése, én még így körülbelül 15 percig itt leszek, nyugodtan gyertek. Yes. Hogy ülő pozíciónál az a jobb, hogyha nyújtott a láb, vagy hogyha keresztbe rakjuk? Tehát, hogy mi a... Van ebben valami szabály? Széken vagy földön? Földön. If you are sitting on the floor, how should you put your legs? When you're sitting on the floor, you can cross your legs. There are different ways you can cross your legs. Ha földön ülsz, akkor keresztbe rakhatod a lábadat. Különböző pozitúrák vannak a láb keresztbetételére. Some ways are really hard to do, so don't try those if you're not used to them. Vannak ugye eléggé nehezen végrehajtható pozitúrák is, hogyha nem vagy hozzászokva, akkor ne ilyet válasz. But the main thing is to be comfortable with the legs crossed, which means sometimes you need to put some support. You have to sit on something hard, then you can keep the support and be rested at the same time. De a lényeges az, hogy keresztbetett lábbal is kényelmesen tudjál ülni, ami lehet, hogy szükséges hozzá, hogy valamit a feneked alá tegyél, egy párnát vagy egy összehajtott plédet. And another thing that can help, I mentioned the books. We have a selection of books in the back, so please take a look before you go home. And also music, some very nice music can help you to meditate. És ahogy mondtam, segítségetekre lehetnek a könyvek, hátul lehet válogatni különféle könyvekből, és ami szintén nagyon sokat segít, a zene, ilyen jó kis meditatív zene, CD-k is vannak az asztalon. And once again, I'd like to thank my friends from the Sri Chinmoy Center in Budapest. They invited me to come from Brazil, especially Shuna and Macaranda. És szeretném még egyszer megköszönni a barátaimnak a Sri Chinmoy Centerből, hogy meghívtak ide Brazíliából, főleg Sunának és Makarandának. And I'm looking forward to see you all tomorrow. Thank you. És szeretettel várlak titeket holnapra is. Köszönöm.